Ma lesz nagyon ocsmány. Szépen előre vonulunk és megnézzük a békákat. Készítünk egy kis videónaplót. Mi ez most videó? Igen. És mutatunk békákat azoknak, akik nincsenek itt. Jaj! Vagy Fanni anyukának nem mutatjuk meg. Köszönöm szépen, kedves. De hol van béka? Most bezzeg ilyenkor nincsenek? Most nem mutatok. Mert Sétálj el a tóhoz, ott Cici drága a békákat dobálta. Ugye? És most ezért nincsen béka. Szomszéd bácsi nem akarja, hogy kihújjon a vettem. Mindjárt szakad az eső, de racsoljuk a világot. Na hát most komolyan nem lesz béka. Amúgy az előbb itt volt egy fehér macska. Aj, viszont van... Kijön velem oda a tóhoz. Ez a Kálmán. Mert félnek a békáktól. Nem az, hogy félünk, csak nem szeretem. Ott van, ott van, ott van. Ott ugrál, most egy ott döglik. Ez például ott ugrál a parton. Hol? Ott van. Megfogjam neked? Kell, ott van, ott már. Ott ugrik, ábba beugrott a tégla alá. Vagy mi az? Na, ott úszik, most ki jön? Tégla! Látszik, bazzeg, városi sutyó! Ott úszik! Ott vannak. Hát igénytelen kis kecik. Hadd dogjam, segbe Na megkérjük Cicit, hogy még egyet dobjon hogy el. nem képes idejönni megdabálni őket. Gólya is van, csak ők most elbújtak. Segbe akarom dobni az egyiket. Amúgy így néz ki a tábor. Egy medent, amiben nincs víz. Tisztán vagy valahol a seggem. Olcsó játék a gyerekeknek. Hol van béka? Amúgy 9-ben, mikor a békákat ütötték baltával is lettünk baszva, úgyhogy nem kéne szerintem a békát se dobálni, mondjuk azt a utálja. Itt is volt valamelyik nap. Igen?